Kedves barátaim, a Baba Basra Traktátus 84-es lapját tanuljuk, és a 83-as lap végén tartunk, és tegnap a Misnával fejeztük be a tanulást. A Misna több mindenről is beszélt, de amivel mi most foglalkozni fogunk, az a téves adásvétel volt, a téves ügylet. Ugye arról volt szó, hogyha én eladtam valakinek jó minőségű búzát, és arról kiderült, hogy rossz minőségű búza van a palacsintában. Jó minőségűt adtam el, de igazából kiderült, hogy az nem is jó minőségű, hanem rossz minőségű, akkor a vevő visszaléphet az ügylettől. Hogyha eladtam jó minőségűt, vagy rossz minőségűt, és kiderült, hogy ez jó minőségű, akkor meglepő módon én visszaléphetek az üzlettől. De hogyha rosszat adtam, és rossz volt, jót adtam, és jó volt, akkor természetesen nem léphetünk vissza az üzlettől. Valamint arról is szó volt, hogy ha valami egész mást adtam el, tehát arról volt szó, hogy eladok, nem tudom én, bort, és eladtam ecetet, vagy eladtam ecetet, és eladtam bort, akkor mind a ketten visszaléphetünk az üzlettől. Tehát azt látjuk, hogy az első eset, amikor csak az egyik fél léphet vissza az üzlettől, a pórul járt fél léphet vissza az üzlettől, tehát amikor jó minőségűt adtam el, de közben kiderült, hogy az rossz minőségű, vagy rossz minőségűt adtam el, de közben kiderült, hogy jó minőségű, akkor mindig csak az a fél léphet vissza, aki úgymond rosszul járt. Ez mire emlékeztet bennünket, ha visszaemlékeztek, a tisztességtelen haszon esetére. És mi volt a szabály a tisztességtelen haszon esetén? Ha vissza tudunk emlékezni. Igen, a számokra emlékszünk, skajach, 1/6, és ugye ez volt az 1/6 volt az a pont, ami a vízválasztó. Tehát, hogyha 1/6-nál kevesebb volt a tisztességtelen haszon, akár a vevői, akár az eladói oldalról, akkor az üzlet megáll, és a haszon nem számít tisztességtelen haszonnak, tehát az üzlet megáll, és létrejön a deal, és nem lehet visszalépni. Aztán volt egy másik kategória, amikor pont 1/6, akkor ebben az esetben két vélemény volt, hogy mit lehet csinálni. Az egyik vélemény szerint a Rave, ha jól emlékszem, azt mondta, hogy dönthetünk, hogy ilyenkor az, aki úgymond rá lett szedve, dönthet, hogy vagy semmisé nyilvánítja az ügyletet, vagy visszakéri a 1/6 pénzt. A Chizda viszont azt mondta, nem, rosszul mondtam, te Rave, ezt mondta a Chizda, hogy dönthetek, hogy vagy semmisé nyilvánítom az ügyletet, vagy visszakérem azt a különbözetet, azt a pénzt, amivel úgymond rászettek. Rave viszont azt mondta, hogy nem, az ügylet ebben az esetben is megáll, és mindenképp csak a pénzt kérhetem vissza. De meddig, mind a két vélemény szerint, addig, amíg lett volna ideje a rászedett félnek, úgymond, megmutatni az értékbecslőnek, vagy a barátjának, aki elmondja neki, hogy figyelj, ez itt azért túllépte a tisztességes haszont. Akkor ez van az 1/6 esetén, és van a több mint 1/6 esete, abban az esetben nincs időkorlát, és mindenképpen semmisé lehet nyilvánítani az ügyletet. Világos mindenkinek? Oké. Most a Chizda véleményét fogjuk követni, és a Chizda tehát akkor a következőt mondta, hogyha pontosan 1/6, vagy annál több, maradjunk az 1/6-nál, pontosan 1/6 a tisztességtelen haszon, akkor abban az idősávban, amin nekem a rászedett félnek lenne ideje elmenni megmutatni a portékát egy értékbecslőnek, vagy egy hozzáértő értékbecslőnek, vagy a barátjának, aki ért hozzá, ebben az idősávban, tehát nem egy évvel később, meg nem tudom mikor, ebben az idősávban ő jöhet és visszaléphet az ügylettől, vagy visszakérheti az 1/6 különbséget. Stimmel mindenkinek? Most a Chizdának volt egy nagyon érdekes mondása. A következő teoretikus esetről beszélt. Amarav Chizda, a 83-as lap alján vagyunk. Amarav Chizda, machar le save chames beses. Ha valaki eladott egy 5 pénzértékű dolgot 6-ért. De amadal smoina.
majd fölment az ára, piaci ára a dolognak 8-ra. Akkor most mi van? Ugye alapból, hogyha eladok valamit, ami 5 az értéke 6-ért, akkor mondjuk eladom a Kálmánnak az órámat, ami 5 milliót ér 6 millióért, akkor mi a szabály? Beléptem a tisztességtelen haszon pont izébe, és Kálmán azt mondja, hogy csinálhatjuk vissza. Meddig mondhatja ezt? Amíg meg nem mutatja az órás szakértőjének. De mi van akkor, hogyha én eladtam az órámat, ami 5 milliót ér, eladtam 6 millióért, nagyon boldog voltam, vagy azért, közben felmegyek az internetre, kiderül, hogy most már felment az ára 8-ra. Akkor jövök vissza a Kálmánhoz, azt mondja neki, figyelj, egy félreértés van, ez úgyis sem, én rászettelek, ugye, emiatt semmi is az ügylet, hogy most vissza akarom csinálni. Azt mondta erre a Frizda, ne, ez nem működik. Amire a Frizda, a Machala is a Hamesbe se, és valaki eladott egy 5 értékűt 6-ért, majd fölment annak az ára 8-ra, miniszán, ki lett itt becsapva? De kell? A vevő, a Kálmán lett becsapva. Azért póró jártam, nem figyeltem jól a piaci mozgásokat, az én bajom. Ez esetben a vevő visszaléphet, a Kálmán visszaléphet, de az eladó nem. Hiába most már fölment a piac, most már sajnálom, de így jártál. Miért? Mi sumda amelé ilu loj onisan loj havim macis hadrasbach. Figyelj, ha nem csaptál volna be tisztességtelen haszonnal, akkor semmiképp nem tudtunk, akkor nem lenne visszalépés. Miért van most csak visszalépés? Azért, mert eredetileg engem rászettél. Akkor nehogy te járjál jól, azért, mert te eredetileg engem rászettél. Azt mondja erre a Talmud, vagy Tanetuna, érdekes, hogy a mi misnánk is ezt a mondását erősíti meg a Frizdának. Érteni kell, a Frizda az egy misna korabeli utáni misna. Bölcs. Tehát, hogyha ő mond valamit, az egy hidus kell, hogy legyen, egy novum kell, hogy legyen a misnához képest. De érdekes módon itt a Frizda mondása nem egy akkora novum. Miért? Mert látszólag a mi misnánk is ugyanezt mondja. Mit mond a mi misnánk? Tanetuna, jafaisz, van imcajri rajsz, mit mond a mi misnánk, ha én eladok a Pistinek jó minőségű búzát, és arról kiderül, hogy az rossz minőségű, akkor kiléphet vissza. Csak a Pisti? Na hát ugyanazt mondja, mint nincs semmi ebben semmi új. Nem pénzről beszél, nem fejti ki, hogy 1/6, meg itt több mint 1/6, de többé-kevésbé ugyanaz a logika. Oké, menjünk tovább. Mondott még valamit a Rav Hizda. Egy fordított esetet. Van már Rav Hizda, a Machala és a Seisbe Hames. Mi történt akkor, ha én eladtam, rászorultam egy kis pénzre, elmentem a Kálmánhoz, te figyelj, mennyit ér ez az óra? Hát Kálmán ránézett, azt mondja, szerintem 5 milliót. Közben valójában 6 milliót ért. És a Kálmán rászedett. Ugye miért? Mert olcsóban vette, mint a piaci ár. Mi történt? Most fordítva történt. Húzluvom drági, mert hirtelen lement az ára ennek a portékának, és most már csak 3 milliót ér. Kálmán jön vissza, ne, becsaptalak, inkább visszaadom. Miniszáne. Ki lett itt becsapva? Az eladó lett becsapva. Akkor ki léphet vissza? Akkor csak az eladó léphet vissza, és nem a vevő. De amelé illő jönni szandai havi macis hadrezbach, hásta macis hadrezbach. Mert mit tudok én mondani? Az eladó. Figyelj, ha nem csaptál volna be, akkor nem léphettél valami, akkor nem léphetnék vissza. Most azért, mert te becsaptál, ezért te léphessél vissza, te járjál jól? Hát nehogy már. Azt mondja, Talmud, de Tanetuna, ugyanezt találjuk a misnánkban is. De mit mond a misna? Ugyanúgy mondja a fordított esetet. Ha eladok a Pistinek rossz minőségű búzát, és kiderül arról, hogy az jó minőségű, akkor ki lett itt becsapva? Az eladó. Kiléphet vissza, az eladó és nem a vevő. Akkor ugyanaz, akkor mit tett hozzá Rav Hizda ez az egészhez? Értek a kérdést? Azt mondja, Talmud, Májka, Másmalan, azt niszani. Mit akart mondani Rav Hizda? Az ugyanaz, mint amit a Misna mondott. Azt mondja, ne. Ímem azt niszna, ha mina dilmad Rav Hizda, travájú macadra bél. Azt niszna, ha azt mondja, mund, de lekják, jochen lágsz a bőle, szákdájt a chaminim, sundik szív rá, jömer akaina. A Talmud azt mondja, ha Rav Hizda nem mondta volna, amit mondott az 1/6 kapcsán, és csak a misnánknál maradtunk volna,
akkor azt hihettük volna, hogy a vevő az mindenképp visszaléphet. Miért? Például beszélnek azt mondja, a vevő bármikor bármit vesz, ő azt mondja, jaj, rossz ez a portéka, rossz ez a portéka, rossz ez a portéka. Ő mit csinál a vevő? Mindig azt mondja, az milyen rossz. Ugye, mert így akarja levinni az árat. Tehát, hogyha abban az esetben is, hogyha azt hihettük volna, hogy abban az esetben is, amikor a portéka, amikor a vevő csapta be az eladót, és utána lement az ára, amire a Frizda azt mondta, hogy a vevő itt nem léphet vissza. Mi azt hihettük volna, hogy visszaléphet. Miért? Mert a vevő mindig azt mondja, hogy a portéka rossz minőségű, és becsmény az árat, és ezért ő azt mondja, hogy nem, én nem akartalak becsapni, csak én tényleg azt gondoltam, hogy ez egy rossz minőségű ár. Mi a helyzet a misnánkkal? A misnánkban nem becsapásról van szó, hanem rossz és egy más portékáról. Értitek? Van egy különbség akközött, hogy tisztességtelen haszon, kicsapott be kit, és van egy másik dolog, hogy eladtam valamit, és arról kiderült, hogy az valami más. Értitek? Nem, mert az olyasmi, de... Igen, de itt azt hihettük volna, hogy ez olyan, mint a misnának a második esete, ahol arról volt szó, hogy bor meg ecet. Ez egy téves eladás. Te egy fiatot akartál, és eladott neked egy mercit. Ez mindegyik irányban, ez egy téves eladás. Nem csak arról az oldalról közelítjük, hogy ki járt jól vagy rosszul, hanem egy téves eladás. És ezért, mivel ez egy téves eladás, azt hihettük volna, hogy amikor a tisztességtelen haszonról van szó, akkor a vevő is visszaléphet, hiába volt ő az, aki eredetileg becsapott, mert ő azt mondhattuk volna, hogy a vevő mindig úgy áll hozzá, hogy mindig rosszat kap. A misnából nem láttam volna még, hogy ő nem léphet vissza, mert a misnára azt lehetett volna mondani, nem, a misna az más. Az egy téves ügylet, az nem egy tisztességtelen haszon. Oké? Megyünk tovább. Kicsit furcsa rész következik, nem teljesen értem, ez egy kicsit ilyen misztikus, ami most jön, de ugye a misnában, ami föl volt sorolva, ott arról is volt olyan eset, hogy valaki eladott fehér búzát, és arról kiderült, hogy az vörös. Napvörös. Jó, volt a pontos idézet. Sachmatis venimces levana, eladtam búzavörös, napvörös búzát, de kiderült, hogy az fehér. Vagy eladtam fehéret, és arról kiderült, hogy napvörös. Vagy eladtam olivágat, amiről kiderült, hogy platánt, amiről kiderült, hogy oliva. Akkor mindezek téves ügyletek, és vissza lehet lépni. Most ugye ez a napvörös, sachmatis, ezt így fordítja különben a Google? Vörös-barna. De ez a napvörös, erre a papa a következőt mondja. Arra a papa mindig tanul le vannas májmina, haj simsa szumkaszihi. Szóval ebből, hogy a misna ezt mondja, így hívja, hogy napvörös, ebből tudjuk, hogy a nap az vörös. Milyen színű a nap? Vörös, és nem fehér. Teida, de kasszumka, cafra, panya. Nézd csak megmondja. Ha ránézel a napra, reggel, hajnalban, vagy szürkületkor, akkor milyen a színe? Vörös. Az pedig, hogy egész nap nem tűnik vörösnek, az miért van? Mert olyan erős a fény, hogy nem látjuk, nem tudunk belenézni. De igazából a napfénye vörös. Nek valami misztikus jelentése, azt tuti. Várjatok, még nincs vége. Azt mondja, Talmud, várjál csak. Biztos, hogy a nap az vörös? Most az egészben az érdekes, hogy itt miből indul ki? Amikor az a kérdés, hogy milyen színű a nap, akkor miből indul ki? Mit mond a misna? Nem az, hogy milyennek tapasztaljuk. A milyennek tapasztaljuk, az egy másodrangú dolog. Mit mond a misna? Ugye? Ez a Tóra hozzáállása mindenhez.
Nem az a kérdés, hogy mit tapasztunk, mit mond a Tóra. Aztán a következő dolog, hogy mit tapasztunk, azt igazítsuk hozzá a Tórához. Oké. Azt mondja, de hát mit mond a Tóra? Mészvéjú már reomok, mint a olyik, már a háma, muka, mint a cél. Vasszam lavon hú. Szerintem, hogy vannak a leprás sebeknek a szabályai. És a Tóra leírja a különböző típusú sebeket, ugye hosszasan az Riamet Czajra heti szakaszban, és van egyféle seb, ami, ugye ezek a sebek alapvetően fehérek. És van egy olyan fehér seb, amiről azt mondja, aminek a színe mély. Tehát, hogy mélyebb, ha ránézel, akkor olyan, mintha mélyebben lenne, mint a háttér. Ugye? A bőrhöz képest. Na ott miről van szó? Milyen színről? Azt mondja, olyan mély, mint ahogy a nap mély a égbolthoz képest. Ha ránézel a napra, az olyan, mintha mélyebb lenne, mint az égbolt. Én, ha jól értem, ez azt jelenti, ez egy ilyen, ez egy nem hallucináció, amikor látsz valamit, optikai csalódás, köszönöm. Egy kis optikai csalódásra valamire ránézel, akkor előfordul, hogy valami egységban van, de mégis úgy tűnik, mint a térben el lennének tolva, ugye? Akkor meg ugyanígy van fordítva is. Erre mondja azt, hogy a sebre, ha ránézel, és a sebnek a színe olyan, hogy minthogyha lenne egy mélyedés a bőrben, mint ahogy, ha ránézel a napra a sötétben, az olyan, mintha, amikor sötétedik, akkor olyan, mintha mélyebben lenne, mint a háttér, akkor ez a seb, az leprás sebnek számít. Így írja le a Tóra. De a leprás seb az milyen színű? Fehér. Hát és mit hoz fel példának? A napot. A nap fehér és nem vörös. Azt mondtam, hogy ne. Kemáre cháma muka min a cél, belőle kemáre cháma, de illu hasszam lavan, ache adom. Szóval nem. És csak annyiban mondta, hogy ahogy a nap mélyebb, mint az árnyék, úgy a seb mélyebb, mint a bőr, de attól még a napnak más a színe, mint a sebnek. Nem a színére mondta, hanem csak a optikai csalódásra mondta. Azt mondta, hogy majd, de szalig dajte mi kara, halka számka cáfró pánja, be cáfró de hálfa. Halka számka cáfró pánja, halka számka cáfró pánja. Azt mondja, hogy oké. Akkor azt szerint a vélemény szerint, aki szerint az alapszíne a napnak nem vörös. Akkor miért tűnik vörösnek reggel és este? Tehát hajnalban és szürketkor, ugye? Ha jól tudom, erre a mai természettudományi magyarázat az, hogy a szöge a fénynek sokkal több, ugye a fény fölöttünk jön föl, akkor amikor veszi a földet? A légkör sokkal kevesebb légkörön jön keresztül. Hogyha amikor lemegy, akkor sokkal több légkörön jön keresztül, és a por, ami a légkörben van, az megváltoztatja a fény színét vörösre. Más a beesési szöge. Minél nagyobb a beesési szög, annál tisztában látjuk. Ha fönn van az égbolt, akkor vékonyabb az a légkörgépek, ami látjuk. De akkor kisebb a beesési szög. Ja, úgy nagyobb, hogy akkor merőleges, igen. Minél nagyobb a beesési szög, annál tisztább a fénye. Minél kisebb a beesési szög, akkor annál több légkörön keresztül jön a fény. És a légkörnek a pora, vagy nem tudom milyen, megtöri a fényt. Okay. Mit mond a Talmud? Azt mondja, mi az oka ennek, misztikus, spirituális oka? Azt mondja, azért, bet száfra de hálpa a vivardin, de ganéden, reggel átmegy a napfénye a mennyország a paradicsom rózsakertjén, és azért lesz vörös, befánja de hálfa piszka de gehenna. Este pedig átmegy a gehenna, a pokolnak a tüzének, abban törik meg a fénye. Mikor ámri ibha, vannak, akik szerint ez pont fordítva van. Este megy át az édenkerten, és reggel a pokol. Ugye, csak gondolkoztam itt reggel, hogy ez mit jelenthet misztikus, metaforikusan. Ugye, ha összevetjük ezzel a természettudományos magyarázattal, ugye valóban, hogy
a napfénye több, van a Föld, az ugye a fizikai világunk. És a több reggel is, meg este is, több légkörön megy keresztül, azt jelenti, hogy a világ, van valami, ami a valóságban egyfajta, és másmilyennek látszik. Ugye? Ebből a világból nézve a dolgok nem olyanok, mint amilyenek a valóságban, mert a világnak a romlottságán megy keresztül. De ez a világnak ez az optikai csalása, ez nem csak negatív, ez lehet pozitív is. Mit jelent, hogy lehet pozitív is? Hogy az optikai csalódás révén juthatok a Gehennára is, de közben, hogyha a jót választom, akkor juthatok pozitívra is. Nem? Szép magyarázat. Oké. Megyünk tovább. Jájven nimca hajmet, s nem jöjjön lákszabaen. Ha van, ugye az eladásnál folytattuk, hogyha eladtam bort, és kiderült, hogy ez nem is bor, hanem ecet, akkor mind a ketten visszaléphetünk. Ugyanígy eladtam ecetet, és közül, hogy bor, mind a ketten visszaléphetünk. Lémmaszni szín, rebi hív, löjre banan. Azt mondtam, hogy akkor kiderült, hogy a misnánk rebi véleményét követi, és nem a bölcsek véleményét. Milyen témában? De tánja, hogy tanultuk egy brájtában, jáim vechaimetsz, min echodhú, rebi jaimösné, mini. Annak tanultuk, a truma kapcsán, vitatkoztak a bölcsek, és rebi, hogy a bor és az ecet az egy típus, vagy két típus. Rebi azt mondta, hogy két típus. A bölcsek azt mondják, egy típus. Mit jelent, hogy egy típus, vagy két típus? Minden termésből kell adni egy tizedet. De ugye én a mandulából nem adhatok tizedet, úgyhogy beleszámítom az almát is. Van 10 kiló mandulám, 100 kiló almám, akkor adok 10 kiló almát, és arra gondolok a mandulára. És minden típusból külön kell adni. Kérdés az, hogy az ecetből és a borból külön kell adni, vagy együtt kell adni. Rabbi szerint az két külön típus, a rabbik szerint az egy típus. Akkor mit látunk a misnában? Mit mondtam, misna, eladtam bort, és kiderült, hogy az ecet, akkor az egy téves eladás. Mit látunk? Akkor ez két külön típus? Aztán nem biztos. A filutémre banan át kell löpligre banan le, de ebbi jelenlényen, májszor trumak, de ebbi la, mindig. Nein, törni min arra, vele jafes trumas, nem emlő szizol, fejbánim, hem az kelben, mi menden, mi mennek, kodis, tusz, ez fejbánim, makán, törni min arra, jafes truma. Azt mondta, amúgy nem. Lehet, hogy ez a vita, hogy egy típus vagy két típus, ezt csak a truma kapcsán mondták, amit mondtak. Szóval a truma kapcsán ez számítson egy típusnak. Miért? Mert azon véleményen voltak, mint Rabbi La. Rabbi La azt mondta, hogy mi van akkor, hogyha egy típusú dolog van? De van jó minőségű, meg rossz. Van búzám, van belőle A minőségű, meg C minőségű. A jó minőség, meg rossz minőség. Akkor mit illene csinálni? A trumát a jó minőségből adni, nem? De ha mégis a rosszból adom, azt mondta Rabbi La, de dieved, post festa, az egy érvényes truma. Miért? Mert a Tóra úgy fogalmaz, és ne viseljetek annak bűnét, amikor fölemelitek a javát abból. És ne viseljetek annak bűnét. Hogy ne adjatok a rosszból a jóra. Tehát a rosszból a jóra számítva. A rossz minőségből a jó minőségre. De hát ha viselitek bűnét, ez azt jelenti, hogy ez érvényes. Lehet, hogy nem szép, és ezért viselitek bűnét, de attól még ez érvényes. És ezért a rabbik azt mondták, az ecet és a bor az mi? Az ecet az rossz minőségű bor, és ebből a szempontból, a truma szempontjából az egy típusnak számít, magyarul ha adtál az ecetből a borra gondolva, az érvényes. Nem szép, de érvényes. De amikor az eladásról van szó, lehet, hogy ők is azt mondják, hogy ez két külön típus. Az emberek miért? Mechamen, de kulálma ikade nichelébe chámra, vagy nichelébe chála, vagy ikade nichelébe chála, vagy nichelébe chámra. De amikor az eladásról van szó, akkor természetes, hogy az emberek van, amikor bort akarnak, és nem ecetet, és amikor ecetet akarnak, és nem bort. Az egy másik adásvételnek egy más tárgya. Oké, kedves barátaim, megyünk tovább. Most visszatértünk ahhoz a témához, amiről egy pár napja volt szó. Hogyan lehet valamit megszerezni? No? Kezdődnek a Talmidei Chachamim, mondják a keresztés, így most ingóságról beszélünk, mert ingatlannál szerződés, pénz vagy birtokbavétel. De mi a helyzet a ingóságnál? Azt mondja, Krisztián, magunkhoz húzás. Fölemelés. Mi volt még?
meg lehet szerezni egy ingatlan révén. Tehát, ha veszek egy ingatlant, akkor az ingatlanban benne van, akkor rajta van. Vagy ha nincs is benne az ingatlanban, de veszek egy ingatlant, akkor ahhoz hozzácsaphatom az ingóságot, és az átadás. Okay? Tehát alapból van átadás, húzás, felemelés, és van ingatlan révén, és van még valami, a csereügylet. Ugye, hogyha valami mást fölemelek, kinyan szudár, a kendőnek a kendő révén. Tehát fölemelem a kendődet, és azzal te megszerzed az én atyákot. Oké. Akkor most ezt fogjuk egy kicsit jobban. Igen, a Tamás emlékezett nagyon helyesen, a hajó elhúzása, csak egy pár napja volt róla szó. Möjhe périzte havéra, valaki elad terményt a társának, massach velői madat kana. Az illető magához húzta a terményt, de nem mérte le. Attól még megszerezte. Madad velői massach, lői kana, de ha lemérte, és nem húzta magához, akkor nem. Ima japi keach székhez meg kaima. Ha okos, rátermett a vevő, és nem akarja, hogy az eladó visszalépjen, akkor mit csinál? Nem tudja magához húzni az egészet, akkor mit csináljon? Bérelje azt a helyet, ahol az van. Mert ha bérlem azt az ingatlan révén meg tudom szerezni. Ha lőj keach pistem, ha vérelje ezzel egy kan átsétál telen, ami makem, nem makem. Szóval a Misna azt mondja, valaki vesz lent, a lent az csak akkor veszi meg, hogyha egyik helyről elviszi a másikra. Imhajam a húvel, kárkevet alaskonsuk, ha pedig ez még olyan len, ami még a földből nem lett levágva, akkor egy picit levágsz belőle, azzal megszerezted az egészet. Oké, ez mit jelent, majd visszatérni. Eddig tartottam is, most nézzük, mit van a Talmud. Amarab Yassim, Amarab Yechanam, Dadve Hinniachal Gabé Simtakana. Következőt mondta Rabbi Yassim. Ha valaki leméri a gyümölcsöt, és utána rárakja a szimtára. A szimta, az sikátor, vagy nem tudom, hogy fordítja a Google? Sikátor. Egy ilyen senki földje. Ez nem teljesen közterület, ilyen sidewalk, ilyen senki földje, sikátor. Akkor azzal megszerezte az illető. Miért? Mert önmagában a mérés, az már majdnem egy megszerzési mód, utána rárakta a hotyjákra, akkor azzal megszerezte. Olyan ez, mint hogyha a saját területére vitte volna be. Oké? Okay? Ugye, mert tehát a saját ingatlanján lenne. Világos mindenkinek? Amire Rabbi Zédele bászi, sem állói samma rebi, előbb madod lesz egy kupaszai. Ugye, még miért tovább megyünk. Ez egy hatalmas novum. De mivel szerezte itt meg? Mit mondott Rabászi? Ja, ha valaki leméri a gyümölcsöt, és utána lerakja a ilyen senki földje sikátorra, nem húzta magához, nem vitte be az ingatlanjára, lerakta, már megszerezte. Mint hogyha a mérés maga az egy megszerzési mód lenne. Ez egy hidus, ez egy novum, mert mi az előbb tanultuk a Misnában, ez nincs így. És éppen ezért, amikor ezt meghallta Rabbi Zéra, akkor azt mondta Rabbi Yassinak, te, mester, nem lehet, hogy itt valamit félreértettél? Nem arról volt szó, nem arról beszélt Rabbi Yochanan, akit idéztél, hogy lemérte a saját eszközével? Ugye, ha oda megyek lemérni valamit az eladó eszközével, akkor a mérés az semmi. Ha oda megyek a saját kosarammal, és abban lemérem, akkor belekerült az én birtokomba, akkor az persze, akkor azt megszerzem. Tehát nem független a sikátortól, vagy nem. Tehát akkor mi akkor lehet, hogy erről beszélt Rabbi Yochanan, nem? Azt mondta neki, amelé, dami hájmire bannan, de lej gamre insi, smájta. Ez a ifjú rabbi úgy tűnik nekem, hogy nem tanult eleget. Madad de tejkó passzai, mémre baj? Hát, hogyha tényleg erről beszélt volna Rabbi Yochanan, csak arról az esetről, hogy valaki a saját eszközével lemérte, kellett volna ezt külön mondani? Hát ez magától értető, de hát ez nem lett volna egy hidus. Hát persze, hogy nem erről beszélt. Éppen arról beszélt, hogy nem a saját eszközével mérte le, és mégis megszerzi azáltal, hogy lerakja a sikátorba.
Kibla vagy kibla miné? Talmud azt mondja, ezt a választ, ezt elfogadta Rabbi Zéra, vagy nem? Talmud el fog jutni, hogy nem. Nem. Miért nem? Tasmadam Rabbi Jánai Amar Rabbi, hatszeres utvin kajnizem izem, majd láb algábé kárka, algábé kárka, algábé kárka. Talmud azt fogja próbálni mondani, hogy elfogadta. Miért? Mert azzal próbálkozik, hogy ennek a sikátornak mi a státusza. Ugye, ha visszaemlékeztek, van közterület, van magánterület, és van ilyen köztes állapot, fel is rajzoltuk. A köztes állapot az lehet az, amikor ilyen senki földje típus, mint a sikátor, meg ugyanez a kategória az is, amikor mind a kettőnknek a földje. Tehát, hogy a lényeg az, hogy nem egy kizárólagos magántulajdon, és nem egy free-for-all közterület. És ezért a kettőnek a státusza az ugyanaz, abban mindenki egyetért. Tehát az, hogy Pistivel van egy közös, osztatlan udvarunk, meg van egy sikátor, ami se nem az enyém, sem a Pistié, az ugyanaz a státusz. És mit mondott Rabbi Jánai? Rabbi Jánai azt mondta egyszer, hogy Rebbi nevében, hogy hatszor a sutvin könyvüzemize, hogyha van egy közös udvarunk, a Pistivel, és én veszek az Istvántól egy kiló almát, és azt lerakja az udvarra, akkor azt megszerzem. Hogy szerzem meg? Feltételesen arról beszélt Rabbi Jánai, hogy megszerzem magával az ingatlannak a révén. Akkor az alátámasztja azt, amit Rabbi Assi mondott, hogy Rabbi Yochanan szerint arról beszélt, hogy ha lemértem, és utána leraktam a sikátorba, azzal megszerzem. Miért? Mert arra a pillanatra a sikátor olyanná válik, mint az én területem lenne. Ugyanúgy, mint amikor az Istvánnal van egy közös területünk, és én veszek egy kiló almát, és azt lerakja a területre, az olyan, mint hogy most a megvásárlás szempontjából az udvarrész kizárólag az enyém lenne. Azt mondom, nem erről volt szó. Májláb. Gábe kárka, lajle, töjkú passzaj. Nem erről van szó, arról van szó, hogy van az István egy közös ingatlan. Nekem van egy kosaram, abba belerakja az István az almát, és azt lerakom az ingatlanomra. És ekkor szerzem meg. De önmagában, hogy egy kosárba lerakná a közös udvarunkra, akkor nem. Aki nem is táblad, amire Jákiv, amire Béchanem, madad vi niachagevje szimta lojkassa. És jogosnak is tűnik, hogy tényleg félreértette Rabbi Assi, amit mondott, Rabbi Yochanan, mert Rabbi Yochanannak volt egy másik mondása. Másik mondás pont az ellenkezője volt, mint amit ő idézett. Mi azt mondta? Rabbi Yochanan egyszer azt tanulta, ha én veszek valamit, és lemértem, és utána leraktam a sikátorba, akkor nem szereztem meg. Ő meg mit mondott? Ha lemérte, és lerakta a sikátorba, akkor megszerezte. Mi lehet a válasz? Erre láv smáj minna, kámbe möjjön teichku passz, kámbe gálenge párka, smáj minna. Szóval mi lehet a válasz? Az, hogy azon van a különbség, hogy kinek az eszközében mértem le. Ha a sajátomban mértem le, akkor megszerzem. Ha nem a sajátomban, akkor nem szerzem meg. Akkor kinek van igaza? Rabbi Zeirának, Rabbi Assi félreértette Rabbi Yochanan mondását. Oké, a Talmud próbálkozik még egyszer. Tasmá. Mondad vele, hogy masach löjkana. A mi misnánk maga mit mond? Ha lemérem, de nem húzom magamhoz, akkor nem szereztem meg. Májlábe szimta? Azt mondja, Talmud, feltétlenül miről beszél a misna? Egy sikátorról. Hiába mértem le, de ha nem húztam magamhoz, akkor nem szerzem meg, akkor kinek van igaza? Rabbi Zeirának, hogy önmagában a sikátorral nem lehet megszerezni. Szóval nem biztos erről van szó. Lőjből és Uszarámi lehet, hogy a mi misnánk közterületről beszél. Hogy a közterületen mértem le az ő eszközével, és leraktam, akkor nem szerzem meg. Iachim émer résen masach felé madad. Kana, Mesicha és Uszarámi mikánya. Bája ve rave, de amit a bája beszél, szira koine és Uszarámi. Bchatszes éneses néhem, Mesicha koine beszél, bchatszes síses néhem, meg balkoine bechal makem. Szóval nem lehet, hogy a misnánk közterületről beszél. Miért? Mert a misnában volt egy olyan eset is, ahol azt mondta, hogy ha nem mértem le, de magamhoz húztam, akkor megszereztem. Most ugye a közterületnél a magamhoz húzással nem lehet megszerezni. Miért? Próbáljuk meg gondolatban fölidézni azt a gyönyörű táblázatot, amit csináltunk pár nappal ezelőtt. A Báj és Rava a következőt mondták, amikor végigvették, hogy a magamhoz húzás, felemelés, átadás közül melyik területen melyik működik, akkor a következőket mondták. Mert szira kainebre suszarábi. Az átadás az a közterületen is működik, az annyira erős.
Ube Hacesein vagy olyan udvaron, amelyik egyikünké sem. Tehát az idegen tulajdonú, vagy a közterületen. Mert Siha Kaineve Szimta, Ube Hacesein a húzás, az egy kicsit gyengébb, mint az átadás. Ott hol működik, vagy a sikátorban, a senki földjén, tehát ezen a köztes területen, vagy a közös területen. A felemelés az a legerősebb, az pedig mindenütt működik. Akkor ebből mi derül ki? Hogy a közterületen nem működik a magamhoz húzás. A mi misnánk pedig mit mondott? Ha lemérte és magához húzta, akkor megszerezte. Akkor ez nem lehet a közterületen, akkor hol lehet ez csak? A köztes területen, vagy pedig így, mint a sikátorban. És mégis mit mondtam is, lemértem, és magamhoz húztam, nem szereztem meg? Akkor mit jelent ez, hogy amit Rabbi Yochanan mondott, az csak abban, hogy lemértem és leraktam a sikátorba, akkor megszereztem, az csak akkor lehet, ha a saját eszközzel mértem le. És akkor ezek szerint megint csak alá van támasztva, hogy Rabbi Yassi félreértette, amit Rabbi Yochanan mondott, és Rabbi Yochanan a következőt mondta: ha a saját eszközömmel mérem le, és lerakom a köztes területen, akkor megszereztem, mert a saját eszközöm az megszerzi. Ha nem a saját eszközömmel mértem le, és leraktam a köztes területen, mint a sikátorban, akkor nem szerzem meg. Azt mondja a Talmud, nem. Lehet, hogy ez nem ezt jelenti. Májmasa. Nem ideg tanim, és utána lesz szimta. Lehet, hogy a misnánk mégis a közterületről beszél. Na jó, de azt mondtad, hogy a húzás az nem szerez meg a közterületen. Tudod, miről beszél a misnánk? A közterületen álltunk, és én magamhoz húztam át a köztes területre, a sikátorba. És ott már működik a húzás. Iyache éme széfei majapikák székhez, meg kaimevim brisuszra, ami mánagi, agár. Ez meg azért nem lehet, mert van a misnában még egy eset. Ugye mit mondtam a misna? Ha okos, a rátermett a vevő, akkor kibérli a területet, ahol a gyümölcs van. Ha ez közterületen szól a misnánk, akkor kitől bérli ki? Tehát akkor megint egy bizonyíték, hogy a misna nem szólhat a közterületről. Akik már imbrisusz bájnim, hiánypakják székhez, meg kaimevim. Nem, erre is lehet egy magyarázat. Mi? Hogy a misna nem egy területről beszélt. Van egy eset, ahol a közterületről beszélt, és van egy eset, ahol azt mondja, ha pedig a eladó területén áll, akkor ha okos, akkor ott kibérli azt a területet, ahol a gyümölcs van. Tehát a misna váltogatja, hogy melyik területekről szól. Magyarul nem lehet 100%-osan bizonyítani, hogy Rabbi Yassi félreértette Rabbi Yochanan. Kedves barátaim, idáig tartott a mai nap. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok. Holnap reggel rendületlenül folytatjuk a legjobbakat mindenkinek. Viszontlátásra, viszonthallásra.